Five Guys története 1986-ban indult Washington DC környékén, Arlingtonban. A Murrell családnál az apa, Jerry Murrell azt mondta a fiainak, hogy vagy mennek egyetemre, vagy abból a pénzből nyitnak egy hamburgerezőt. A fiúk azonban az egyetem helyett a hamburgert választották. És innen jön a név is, a Five Guys. Magyarul az 5 srác. Eredetileg viszont az volt a nevük, hogy Jerry és a 4 fia. Később azonban megszületett az 5. testvér is, így a név már jobban passzolt hozzájuk. A koncepciójuk brutálisan egyszerű. Nincs fagyasztott hús, nincs felesleges flanc, csak friss burger, sült krumpli és jó alapanyag. A Five Guys egyik nagy különlegessége, hogy a burgonyát helyben vágják, mogyorólajban sütik, és a vendég sokszor látja is, honnan származik az aznapi krumpli. A másik ikonikus húzásuk az az ingyen mogyoró a vendégeknek, miközben azok várják a rendelésüket. A Five Guys sokáig tudatosan nem franchise rendszerben volt. A család inkább lassan, kontrolláltan kezdett építkezni. Az első nagy fordulat a 2000-es évek elején jött. Ekkor ugyanis világszerte több ezer Five Guys üzlet nyílt. Ekkor kezdtek el ugyanis franchise rendszerben gondolkodni. Five Guys filozófiája az, hogy nem reklámra költenek, hanem idézőjelesen az ételbe teszik a pénzt. Náluk ezért nincs is fagyasztó az éttermekben, csak hűtő. A burger alapból minimalista, azonban feltétekkel rengeteg kombinációt lehet elérni. Na most a Five Guys azért különleges, mert egyszerre családi vállalkozás, egy amerikai klasszikus és egy széles körben ismert prémium gyorsétterem egyszerre. Fontos látni, hogy a Five Guys egyáltalán nem olcsó. Ők inkább azt ígérik, hogy van legfelsőbb minőség, kompromisszumok nélkül.